Szeretettel köszöntöm a Régió Plus televízió nézőit. Egy újabb röplabda közvetítéssel jelentkezünk. Ezúttal a Magyar Kupa döntőjének közvetítését látják a Gödöllői Szent István Egyetem sportcsarnokából. Magának a rendezvénynek ez a második napja. Ezen a napon kerül sor a két női elődöntőre. Az első már is a hazai csapat, a Teva Gödöllői Röplabda Klub és az Aluprof TF Budapest együttesei között zajlik majd. Zöldben látható a gödöllői csapat, ellenfele pedig fehér mezben játszik majd a mai napon. Nagy várakozással tekint Gödöllő a rendezvény felé, hiszen kimondatlanul a szakma úgy tartja, hogy a kupa egyik legnagyobb esélyese idén a Teva Gödöllői Röplabda Klub. Nézzük a mérkőzés játékvezetőit. Az első játékvezető Újházi Mónika, segítője pedig Mocsnik Lajos lesz. A vonalbírák pedig Varjasi Melinda és Szarka János. Ők fogják tehát dirigálni a mai mérkőzést, és hamarosan érkeznek a mérkőző felek. A két csapat idén még nem találkozott hivatalos mérkőzésen, hiszen a gödöllői csapat a Közép-Európa Ligában, az Aluprof TF pedig a Magyar Bajnokságban játszik. Nézzük az Aluprof TF kezdőcsapatát. Négyessel Erdő Zsófia, a csapat feladója, egy roppant fiatal játékos. Antal Anett, 8-as mezben. Lakatos Enikő játszik 11-essel. 12-essel Fritz Ágnes. 15-össel Tóth Gáborné, a csapat kapitánya. 16-ossal látható majd Olá Vivien. A libero pedig 10-essel Kötél Dóra, aki nem is olyan régen, 2 éve, 3 éve még a gödöllői csapatot erősítette, ahogyan Hollósi László is megfordult már Gödöllőn, de mindezekről később nézzük a gödöllői összeállítást. 1-essel Kriegel Éva érkezik a pályára, 4-essel Molnár Németh Zsuzsanna, rá óriási szerep hárul itt a mai napon. 6-ossal Hakl Szilvia lesz az egyik center, 11-essel pedig érkezik Szakmári Gréta, a csapat egyik legerősebb, legpont erősebb játékosa, a csapatkapitány 13-assal Széles Petra, és 14-essel a másik Petra, Csengeri, a csapat liberója, Lékó Lilla. A kispadon továbbra is Ludwig Zsolt, segítője Szalai Attila. Ludwig Zsolt már volt kupa győztes többször is, még az NRK vezető edzőjeként. Tavaly óta irányítja a gödöllői társaságot. Most egy kupa arany lenne a célja a csapatnak, edzőnek, vezetőknek, városnak egyaránt. Nézzük, hogy hogyan sikerül az első elődöntő. A találkozót tehát a vendégek fogják elkezdeni, akik a bajnokságban a harmadik helyen végeztek a Vasas és a Békés Csaba között. Ez azt jelenti, hogy a rájátszásban, a bajnoki rájátszásban az elsőként kiemelt gödöllővel fogják vívni az elődöntőt. Tehát a sors furcsa fintora, hogy a kupában is és a bajnokságban is ugyanazok az elődöntő párosítások. Egyébként azt tudni kell, hogy a Magyar Kupa döntőjének sorsolásakor, illetve az elődöntő párosításának sorsolásakor kiemelik az első két csapatot az aktuális tabellán elfoglalt helyük alapján. Így a Gödöllő, mivel 1-es sorszámot kapott a Közép-Európai Liga szereplés miatt, és a Vasas került kiemelésre, hozzájuk sorsolták a Békés Csabát, valamint a TF-et. Antal Anett kezdheti meg tehát a mérkőzésen a nyitásokat, és már is egy ásszal kezd a TF. Nem kezdődik jól, tehát ez a mérkőzés, ez a játszma, reméljük, hogy sikerül majd javítani. Ismét Antal Anett.
Ez a szervája is jó, lecsorog a hálóról. 2-0-ra már is elhúznak a vendégek. Antal Anett, egy 93-as születésű játékos, aki már megjárt Európa-bajnokságot is, még utánpótlás korában az ifjúsági válogatottal. Ezúttal remekül szervál, a BSE-től érkezett a TF csapatához az idény elején. Ez a labda is átjön 16-ossal. Olá Vivien a pontszerző a TF-nél. Hát 3-0-val kezd az esélytelenek nyugalmával a TF. Továbbra is Antal Anett a labdával. Krieg elé van Németh Zsuzsi, és ő szerzi a csapat első pontját. Ezzel 3-1. És Németh Zsuzsi mehet is szerválni. Hát reméljük, hogy a mai napon rengeteg pontot szerez majd Németh Zsuzsi is, és a Gödöllő mindenképpen többet, mint a TF. Ez a labda visszajön. Csengeri ütése, széles. Egy újabb pont a vendégeknek. 4-1. Négy-egyre tehát vezetnek a fővárosiak. Nagyon lelkesen kezdik a játékot. Tóth Gáborné szerválhat. Kriegel Éva megtartja, nem lépett át. Csengeri is megszerzi az első pontját. Bocsánat, Szakmári, hát megint kezdem. Szóval Szakmári Gréta, szőke, 11-es számú játékos, mellette pedig Csengeri, a barna, 14-es számú játékos. Azok kedvéjé mondom, akik feltétel nélkül bíznak abban, hogy én milyen nevet mondok, ne tegyék ezt, legyenek kritikusak. Szakmári szerezte a pontot, ezzel 4-2-re módosította az állást. Erdős készítelő, Olá Vivien, elpattan a labda Németh Zsuzsáról. 5-1. 5-2 ezzel, bocsánat, hiszen az előbb szereztünk pontot, és Erdős Zsófia mehet, akinek az édesanyjával, Erdősné Balog Erikával szerzett többször is Magyar Kupa elsőséget, Ludwig Zsolt, és magyar bajnoki címet is. Széles Petra kötéldóláról pattan el, és az egykori csapattársak csatáját most Széles nyerte. Ezzel már 5-3. Csengeri Petra készülődik a következő nyitáshoz. A mai napon először a hálóba üti a labdát. Hát ez nem jó jel. Örülnek a vendégek. Csengeri jó játékára is nagy szüksége lenne a csapatnak. De szinte mindenki ugyanolyan fontos a gépezetben. A vendégek is elrontják. Ezzel 6-4, bár továbbra is a TF vezet. Olosi László és Ludwig Zsolt is nyugodtan szemlélik az eseményeket. Szakmári nyitása. Erdős Zsófi nyúl mellé, ezzel már 6-5. Egy pontra zárkózunk tehát. Lékó Lilla a képen. Szakmári. Erdős ezúttal megtartja, Antal Anett. Krieger Évi, Molnár Németh Zsuzsanna. Jól védekezik a vendégcsapat. Antal Anett. És nem sikerül visszahozni. Hősiesen mentek érte a lányok, de egy újabb vendég találatot láttunk. 7-5-re vezet ezzel a TF együttese, akik lendületesen, bátran kezdik a találkozót. 12-essel Fritz Ágnes hajtja végre ezt a nyitást, legnagyobb örömünkre a hálóban köt ki a labda. És Széles Petra fog nyitni. A szokásos felugrásos technikát választja, gondolom. Át csorog a labdája. Picit meglepi a vendégeket, de vissza tudnak támadni, illetve kis hián. Antal Anett a hálóba üti.
Ezzel egyenlít a gödöllői csapat 7-7. Kötél fogja széles nyitását, Lakatos Enikő ütése nem ért célt. Kriegel Évi egy fineszes megoldás, de egy picit széles. Hollósi László mutatta, hogy ez bizony out. Úgyhogy 8-7-re vezet a TF együttese. Következik az első technikai idő. Ludwig Zsolt kér több mozgást a lányoktól, pörögjenek egy picit fel, hiszen azért a papírforma mindenképp a gödöllői csapat mellett szól. Hollósi László is tanácsokkal látja el a csapatát. És nagy örömömre szorgál elmondani, hogy szép számú nézősereg összejött ide a mai napon a Szent István Egyetem sportcsarnokába, és együtt tekinthetjük meg, hogy ki lesz a Magyar Kupa döntőjének első résztvevője, a Gödöllő, avagy a TF. Mi nagyon bízunk abban, hogy a Gödöllő természetesen az éremnek két oldala van, és nyilván sokan szurkolnak a TF csapatának is, akiknek bomba meglepetés lenne, hogyha bejutnának a döntőbe. Már úgy gondolom, az is óriási fegyvertény, hogy itt vannak a négyes döntőben. Csengeri hátulról, a blokkról megpattan a labda, ezzel újra egyenlít a Gödöllő, és az elszántság látszik az arcokon. Lékó Lillát láthattuk csata kiáltás közben. Kriegel Évi. Kötél Dóra fogja a nyitását. Antal a mennyezethez sajnos hozzáér. Bár reklamálnak a gödöllőiek, hogy nem ért a csövekhez a labda. A vonalbíró úgy jelzett, hogy out volt. 9-8. Továbbra sem tudtuk átvenni a vezetést. És körbeért a vendégcsapat, újra Antal Anett szervál. Német Zsuzsi fogja meg, a szélen Csengeri, és Szakmári hátul mezőnyözik Német. Kötél felemeli, Lakatos Enikő átpörgeti csak, ez csemege volt. Csengerit viszont blokkolják, tovább megy az akció, Olá Vivien egy ejtéssel, nem sikerül. Remekül mezőnyözött ezúttal Szakmári. A mérkőzés eddigi leghosszabb labdamenetét látjuk. Erdő Zsófi próbálja ledobni. Német Zsuzsi utat talál a labda. 9-9. Egy nagyon szép labdamenet végén. Gödöllői pont. Német Zsuzsi mehet is. És útjára indíthatja a labdát. 9-9-nél. Sajnos elakad a hálóban. Jaj, de kár most ezért, átvehettük volna a vezetést, ami lélektanilag azért nagyon fontos lenne. Hollósi László nyugtatja a csapatát. Tóth Gáborné szerváját fogja. Molnár Németh Zsuzsanna is valahogy csak át. Pöcköljük ezt a labdát, ezzel 10-10. Hakl Szilvi érkezik nyitni, és Széles Petra érkezik vissza a hálóhoz, a pályára. Olá Vivien, megfogjuk az ütését. Szakmári, ez is visszajön. Kriegel Évi ismét Szakmárinak, Szakmári okosan lepörgeti, Kötél Dóra nem érhetett oda. 11-10, először vezetünk a mérkőzés folyamán. Na, reméljük, hogy most már megnyugszik a csapat, és sikerül elindulni, és leszakítani magunkról a TF-et. Hakl Szilvi szervája. Meglepi Antal Anettet, ezzel megvan a 12. gödöllői pont. Hollósi László ebben a pillanatban időt is kér, meg szeretné nyugtatni a csapatát. Először vezet a gödöllő, és először vezet 2 ponttal. Hollósi magyaráz
a csapatának, aképpen pedig Szalai Attila, a gödöllői csapat másodedzője. Hollósi egyébként 2 szezonnal ezelőtt távozott a bajnokság végén a gödöllői csapattól, de úgy, hogy eltiltását töltötte, hiszen abban a bajnokságban már másodszor jutott a kiállítás sorsára, és egy 6 hónapos eltiltást szabott ki a Magyar Röplabda Szövetség Fegyelmi Bizottsága. Így azt a szezont Tatár Mihály vezetésével zárta a gödöllői csapat. Ebben a pillanatban megszerezzük a 13. pontunkat. Na, beindult a szerkezet. Ismét Haku Szilvi szerválhat. Jó a szervája, Antal Anettet lepi meg. Most már 4 pont az előnyünk, ez az lányok. Ezt kell csinálni, ezt szeretné látni a közönség. Hollósi László pedig kénytelen időt kérni. Egy picit ingerültebben magyaráz. Ludwig Zsolt pedig a blokkok fontosságára hívja fel a figyelmet vélhetően. A csata kiáltás után folytatódhat a találkozó. 14-10-re vezetünk. Ez jó hír. Érkeznek vissza a csapatok. A döntőre egyébként a mérkőzéshez képest másnap került sor. Mondhatom ezt már múlt időben, hiszen az adásunk pillanatában már megvan természetesen a végeredmény is, de ezt nem szeretném még elárulni önöknek. 14-11-re szépít az időkérés után az Aluprof TF. Erdő Zsófia fiatal korában még centerként tevékenykedett, ahogy az édesanyja is, a többszörös válogatott Erdősné Balog Erika. Majd elkezdett feladózni, és azóta is ezen a poszton játszik, nem is olyan rosszul. Ám ezt a labdát nem tudta védeni még ő sem. 15-11, 4 pont a különbség a két csapat között. Csengeri érkezik, reméljük, hogy ezúttal sikeresen veszi az akadályt. Csengeri szerváját fogja Lakatos Enikő. Némi zavar a vendégeknél, ezt ki kell használni. Csengeri, Kriegel, Szakmári egy óriási bombával. 16-11-nél következhet az első technikai idő. Szakmári kőkeményen beütötte ezt a labdát. Szép labda volt Kriegel Évától. Széles Petra és Ludwig Zsolt. Széles Petra talán a legrégebben itt játszó gödöllői játékos. Ő még akkor érkezett, amikor Hollósi László. Van annak már, hát, hadd számoljak utána, 2006 környékén érkezhetett. 7 éve is van, talán a 7. szezonja ez már Széles Petrának. Nem véletlen viseli ő képletesen a csapatkapitányi karszalagot. Itt a röplabdában nem karszalag van, hanem egy jelzés, egy 10 centis csík körülbelül a mezen, a mellkasán, a szám alatt vagy felett. De most Csengeri szerválhat. Lakatos Enikő teszi át, Csengeriről átpattan, Csengeri megfogja másodszor, ezúttal rosszul nyúl bele. Kriegel Évi nem érhette el. 16-12-re módosul az állás. Olá Vivien fog nyitni, aki a tavalyi évben el is rontja, sajnos, már a TF szempontjából sajnos. Tehát Olá Vivien a tavalyi évben még a Vasast erősítette és volt kupagyőztes. Hát idén várhatóan ilyen vérbes reményei nincsenek, hogy kupa győztes lesz, de hát nagyon szeretne bekerülni a döntőbe a csapatával. Lékó nyúl bele rosszul.
Szakmári nem érhetett már oda. ...17-13-nál érkezik Kolada Judit, Fritz Ágnes helyére. Valószínűleg egy taktikai csere, Szerválni hozta be Hollósi László. Aki mutatja is neki, ott a képernyő jobb oldalán látható, mappával eltakarva a kezét, mutatja a játékosnak, hogy hova szerváljon. Széles Petra. A hálóba üti a labdát, nem ért hozzá a vendégblokk. Ez így 4 érintés, ami szabálytalan a röplabdában. Sőt, 17-14, 3 pontra jönnek föl a budapestiek. Közben zúg a gödöllő a lelátóról, a szurkolóktól. Nagyon jó ezt hallani. Németh Zsuzsanna. Krígel Éva tovább ejti. Nagyon szép megoldás volt. A 18. gödöllői pontot jelenti ez. Széles Petra fogja elvégezni a következő nyitást. Kötél Dóra ezúttal jól. Tóth Gáborné csak ejteni tud, de nincs ott senki. Illetve ott volt mindenki. Szépen körbeálltuk a labdát, Széles Petra elpattant a kezéről, mármint Széles kezéről, és érkezik Luther Eszter, akinek a húga, Luther Liza, a gödöllő csapatát erősíti. Így előfordulhat, hogy a testvérek egymás ellen játszanak majd mindketten a pályán. Egyelőre még csak Eszter került a pályára, egy szerencsés ponttal. Megvan a 19. gödöllői egység. Krígel Évi végezheti el a következő nyitást. Erdős, Tóth Gáborné, levédekezzük. Érkezik Szakmári hátulról, de milyen jól. 20-15. Na így kellene játszani, lányok, és akkor hamar pontot tehetünk ennek a kérdőmondatnak a végére. A kérdés ugye az, hogy ki kerül be a Magyar Kupa döntőjébe. Sikerül egy újoncnak már is az első évben az aranyéremért csatázni, vagy meg kell előgednie a bronzéremmel? Hát egyelőre nem szeretnének Tóth Gáborné-ék beérni a bronzzal. A mérkőzés vesztese ugyanis nem játszik már bronzmérkőzést, automatikusan megkapja az érmeket, így a Magyar Kupa kiírásának értelmében 2 bronzérmes csapat lesz, de aranyérmes csak egy lehet. Csengeri ütése a blokkról kipattan a pálya mögé. Ezzel már 21-16. Németh Zsuzsanna, Molnár Németh Zsuzsanna. Ez így viszont szabálytalan. Erdős Zsófia átnyúlt a háló felett, és érintette az ellentérfélben lévő labdát. A fiatalság ezúttal elvitte. 3 pontra az első játszma megnyerésétől a gödöllői társaság. Németh Zsuzsi. Jó a nyitása, Olá Vivien, ő eddig remekül játszik, és eredményesen is ezt a labdát is beüti. 22-17, Tóth Gáborné fog szerválni. Tóth Gáborné számít a legrutinosabbnak a vendégeknél. Ő már a BSE-vel bajnoki és kupa győzelmet is szerzett. Ezúttal Olá Vivien, egy fiatal játékos szerez pontot. Zárkózik a TF a játszma végén. Tóth Gábornél nem ront nyitást, nem az a fajta. Csengeri viszont üt egy óriási autót, legnagyobb szerencséjére,
útját állta a labdának egy fehér mezes. Ezzel 23-12, bocsánat, 23-18, miket beszélek, Erdő Zsófia boxolja át. Remek helyzet felismerés. És mehet is szerválni. ...23-18-nál visszaütik a labdát, visszablokkolják. Ezzel 23-20, bocsánat, az előbb már 19 volt, csak egy pillanatra elment az áram, és jelenleg nem működik az eredmény kijelző, az elektronikus, de van kézilapozó a jegyzőkönyvvezetői asztalon. Ludwig Zsolt igyekszik egy picit nyugtatni a lányokat, hogy itt a játszma végén ne engedjük őket közelebb, nehogy vérszemet kapjanak a folytatásra. Tele a gödöllői csarnok lelátója. Nagyon jó ezt látni. Bár csak minden bajnoki mérkőzésen ilyen sokan lennénk. 23-20-nál Erdős Zsófi szervál. Széles ejtése. Olá Vivien üt rá, out, nem ért hozzá senki. Ezzel játszmalabdához jut a gödöllői csapat. Csengeri Petra végezheti el a nyitást. Közben cseréltek a vendégek, azért áll a játék. Kolada helyett érkezett vissza Fritz Ágnes, a képen pedig Újházi Mónika, ő fogja elindítani ezt a labdamenetet is. Csengeri, Antal fogja, Olá Vivient ezúttal semlegesítjük. Lakatos Enikő, nem ért hozzá senki, de a blokkról pattant ki szélesre a labda, mégpedig széles blokkjáról a sors furcsa fintora, de továbbja is játszma labdája van a gödöllőnek, 24-21. És érkezik a pályára Hornok Nikolett szerválni. Csengeri hátulról könnyedén átpörgeti. Ezzel megvan a lélektanilag nagyon fontos első játszma. 25-21 arányban a gödöllő legyőzi a TF-et az első szedben, és innen várhatjuk a folytatást. Tét tehát a döntőbe jutás. Már is a pályán a csapatok, változatlan összeállításban mindkét részről. Kriege Lévi kezdheti majd a második játszmát. 1-0-ra vezet tehát a gödöllő. És kettő játszmát kell még nyerni ahhoz, hogy bejusson története során harmadszor a Magyar Kupa döntőjébe. Bocsánat, története során másodszor juthat be a döntőbe, hiszen a tavalyi évben, az elődöntőben a két legerősebbnek vélt csapat, a Gödöllő és a Vasas találkozott. Az első pontot közben megszerezzük. Két évvel ezelőtt Debrecenben rendezték a kupadöntőt, akkor a BSE-vel szemben maradtunk alul, és épp a Vasast győztük le az elődöntőben. Lékó Lilláról felpattad a labda a mennyezetre, ezzel már 1-1. Tehát egy ezüstérme van már a gödöllői társaságnak. A minimális cél, hogy most is legyen egy ezüst, de természetesen mi szeretnénk az aranyért harcolni és arannyal a nyakunkban hazatérni, illetve hát otthon maradni,
hiszen Gödöllőn rendezik az idei Magyar Kupa 4-es döntőjét. Egyébként az, hogy hol rendezik, a Magyar Röplabda Szövetség úgy dönti el, hogy pályázatot ír ki. Amennyiben nem érkezik pályázat, úgy a Röplabda Szövetség saját rendezésű kupadöntőt tart. Erre példa volt a tavalyi év, amikor a Folyondár utcában volt a 4-es döntő. Tavaly előtt a Debrecen, előtt a Kecskemét nyerte a rendezése jogát. Idén a Békés Csaba és a Gödöllő volt a két jelentkező, és egy több szempont rendszer alapján felállított. Közben egy pont, hálóba volt az ellenfél blokja. Tehát egy több szempont rendszer alapján összeállított ponttáblázat pontjai alapján a gödöllői csapat került ki győztesként, illetve a gödöllői klub, így idén itthon Gödöllőn rendezhetjük meg ezt a rangos eseményt, az egyik legnagyobb ünnepe a röplabdás társadalomnak, hiszen itt van mind a négy férfi csapat és mind a négy női csapat, akik bejutottak a legjobbak közé, és jó mérkőzéseket láthatnak a kilátogatók egy helyen, férfit, nőit egyaránt. A férfiaknál egyébként a Kaposvár és a Kecskemét került a döntőbe, ahol végül két remek blokkot láthatunk közben. Ezúttal is jó a blokk, csak az ellenfél oldalán kötél, hiába csúszik, mászik. 5-2-re ellép a játszma elején. A gödöllő Hollósi László idét is kér. Aki kezébe vette a taktikai táblát, és hevesen rajzolgat, magyaráz a csapatának, honnan, hova kell menni, kinek mi a feladata, ki mire figyeljen. Hollósi egyébként egy hevesebb vérmérsékletű edző. Egyelőre erről az oldaláról itt a mai napon nem mutatkozott be. A képen pedig Sándor Renáta volt látható egy pillanatra ott jobb oldalt. A tavalyi és tavaly előtti kupa győztes és magyar bajnok. Tavaly a Vasassal lett magyar kupa győztes. Tavaly előtt pedig a BSE-vel. És hallgassuk a gödöllői szurkolótábort. Hát egy picit azért többen vannak, érthető módon, mint a vendégdrukkerek. Ennek ellenére a vendégek küzdenek, és pontot is szereznek. 5-3. Tehát Hollósi a hevesebb vérmérsékletű edzők közé tartozik. Nem ritka, hogy sárga lappal figyelmeztetik a játékvezetők. Erre minden mérkőzésen megvan az esély. Csengeri Petra 6-3-as gödöllői vezetésnél. Krígel Éva pöcköli hátra, amolyan Krígel Évás módon. Ezzel már is 7-3, továbbra is Csengeri indíthatja el a labdát. Csengeri Petra egy éves amerikai kitérő után érkezett vissza a szezon elején Gödöllőre. Antalanett pedig a Fehérvárról indult, Fésűs Irén tanítványa. Majd a BSE-ben folytatta a tavalyi évben, ahova edzőjével együtt érkezett ő is, és még néhány csapattársa. Idén pedig a TF csapatát választotta. A csapattársai, akik annak idején a székesfehérvári MÁV előrében kezdték, közben 8-3, a Vasasban játszanak, Tála Zsuzsa és Vacsi Evelin. A másik mérkőzésnek talán a Vasas lehet a favoritja, hiszen ott a Vasas a Békés Csabával mérkőzik meg, és hát a Vasasról köztudott, hogy kupa specialista, az utóbbi
10 évben a Vasas nyerte a legtöbb kupát. Reméljük, hogy most a Gödöllő az útjába áll. Hogy a Vasasnak vagy a Békés Csabának, azt természetesen nem tudni még ezekben a pillanatokban. Ugyanis a másik elődöntőt ezután a mérkőzés után rendezik. 8-4-re vezet a Gödöllő, Ludwig Zsolt meglehetősen nyugodt. Szakmári Gréta pedig nyithat egyet. Lakatos Enikő, Szakmári Gréta védekezett rosszul, ezzel 8-5. Lakatos Enikőnek mutatja Hollósi László, most egy picit láthatjuk mi is, hogy balra nyisson. Oda is nyit. Széles. Erdős Antal és az labda a talajon. Krígel Éva és Széles Petra próbálta a labda útját állni, de nem sikerült. 8-6-ra zárkózik ezúttal a TF. Németh Zsuzsanna megoldása végül is Gödöllői ponttal zárul. Én egy picit úgy láttam, hogy Zsuzsi átlépett a háló alatt. A játékvezetők is így látták. Így 8-7 a pont a TF-é. Lakatos Enikő érkezik. És hajtja végre ezt a szervát. Hosszan Szarka János emeli a zászlót. Ez a labda kicsúszott. 9-7. Széles Petra kéri a labdát a labdaszedőktől, akik egyébként a Gödöllői Röplabda Klub utánpótlás játékosai, és egyelőre remekül látják el a feladatukat. Remekül szelvár, Széles Petra is. Antalanet hosszúra üti a labdát. 10-7. Úgy tűnik, kezdi a kezébe venni az irányítást a Gödöllő. Reméljük, nem is adjuk ki. Széles második szervája is jó. Németh Zsuzsi pöcköli vissza Erdős próbálkozását. Antalanettet ezúttal lesáncoljuk. Olá Vivien. Ő viszont outra üti. Ezzel már 11-7. Hollósi kér időt, és meglehetősen ingerült. Ez jó jel. Ez talán mi, a mi malmunkra hajthatja a vizet. Próbálom elhallgatni Hollósi szavait, de nem sikerül. Ludwig Zsolt instrukcióiból sem tudtam meg többet. Ő lehet a nyugodtabb, hiszen a csapata 1-0-ás erőnyben van, és jelenleg 11-7-re vezet a második játszmában. Széles Petra szervája jó. Egy pillanatra úgy tűnt, hogy az ellentérfélen marad a labda, de végül is átjött, ez meglepte Németh Zsuzsit. 11-8 ezzel. Antalanett nyitása a hálóban, ez a 12. gödöllői pont. Krígel Évi jöhet, aki eddig jól játszik, szépen szervezi a támadásokat. Erdős böki át, nem tudta megtartani, Krígel Éva nem teheti meg ugyanezt, hiszen hátsó soros.
Antal Anett feladását nem ítélik kettősnek, Németh Zsuzsit viszont blokkolják, ám a labda a pályán kívülre kerül, így a pont a gödöllőjé, 13-8. A két csapat a bajnokságban egyébként március 10-én vasárnap 3 órakor csap össze ismét. Itt Gödöllőn, ahova várunk természetesen minden érdeklődőt, szurkolót. 13-9. Szépít a TF. Hollósi az oldalvonal mellett már guggolva próbál erőt adni játékosainak, amire nagy szükség lenne, hiszen ahhoz, hogy innen feltámadjanak, nagyban változnia kéne a játék képének. Hakl Szilvi támadását fogják. A hármas blokk ezúttal jó. Hátulról egy okos pörgetés. Szakmári elemében van. Hollósi pedig veszekszik továbbra is a játékosokkal. Molnár Németh Zsuzsanna messziről, de a labdája nem jutott messzire, csak a hálóig, ezzel 14-10. Krieger Éva biztatja ott a többieket. Erdős Zsófi nyitása, Lékó, ő szépen játszik a mai napon, Csengeri Petra pedig eredményesen. Egy pontra a technikai szünettől. Hakl Szilvi fogja a következő szervát elvégezni. Lakatos Enikő fogadása nem túl pontos. Antal Anett hátulról. A labda széles. Illetve hát az ütés a széles. 16-10. 6 ponttal vezet a Gödöllő. És 9 pontra van már a második játszma megnyerésétől. Ludwig Zsolt Hakl Szilvinek talán a blokkolásból tartott továbbképzést. Hollósi László pedig a csapat feladójával, Erdős Zsófiával beszélget. Schönfeld Tamás és Foki Róbert pedig szinkronban irányítja a mezőnyjátékosokat. Hát nézzük, kíváncsian várom a folytatást. De ha minden így marad, akkor hamarosan örülhetünk a 2-0-nak. Hakl Szilvi. Jó a blokk. Lakatos Enikő, ezúttal nem jó a blokk, és nem jó a védekezés sem. Németh Zsuzsi kezéről pattan ki a labda. 16-11. Hornok Nikolett érkezik ismét a TF csapatába szerválni. Széles Petra ütése, visszahozzák a vendégek, széles másodszor, elpattan, 17-11. Jól játszik a csapat. Krieger Éva helyett Merkoszki Tünde áll be a pályára. Így most ezekben a pillanatokban nincsen a csapatnak kimondott irányító játékos a feladója. Vélhetően meg fogják oldani a játékosok ezt a dolgot. Pláne így, hogy nem jön vissza a labda, Lakatos Enikő csúnya hibája után. 18-11-re vezet már a Gödöllő. Lakatos Enikő helyére Luther Eszter érkezik. Erdős Zsófi mutatta be a figurát a háta mögött. Csengeri nyitása, egyász! Hornok Niki elé!
19-11. Ekkora különbség még nem alakult ki a mérkőzés folyamán. Ez a nyitás is jó, visszajön a mi oldalunkra, támadhatunk belőle Szakmári. Kötéldóra, Hornok Niki, levédekezzük, egy újabb hosszú labdamenet. A mennyezet ugyanolyan alacsonyan van, mint eddig. Ezúttal ennek mi örülhetünk. 20-11. Erdős Antal. Antal pedig kisodorja a labdát a blokkról. Luther Liza a pályán, Csengeri helyett. Kolada Ágnes pedig Fritz Ágnes helyére. Ő fog szerválni. És ebben a pillanatban akkor tehát létrejött az, amiről beszéltem. Az egyik oldalon Luther Liza, a másik oldalon Luther Eszter. Liza ad föl remek labdát Szakmárinak. Meg is oldják a pontot. Hornok Niki hátulról a hármas blokk mellett, között utat talál a labda, így a 13. pontját is megszerzik a vendégek, pontjukat. Luther Eszter érkezhet egy villámgyors pályatörlés után. Luther Eszter és Luther Liza is korábban a Vasas játékosai voltak, ott nevelkedtek. Az egyiküket erre, a másikat arra sodorta a sors. Hornok Niki kezéről felpattan a labda. 23-13, 10 pont a különbség a két csapat között. Németh Zsuzsa helyére pedig Kriege Zsófi érkezik. Éles ugrik fel a szervájához, és elpattan a labda, nem tud érte menni Erdős Zsófi. És ezzel alakul ki a 10 pontos különbség, egy picit előre szaladtam, most van 23. 2 pontra a Gödöllő a játszma megnyerésétől és a 2-0-ás előnytől. Széles nyitása, ezúttal sem tudnak vele megbirkózni. Remekül játszik Petra a mai napon, eddig. Reméljük ez így is marad. Játszma labdához jut a Teva GRC, a vendégek pedig csupán 13 egységnél járnak. Be tudjuk-e fejezni? Tóth Gáborné. Ezt az érintést lefújja Újházi Mónika. 24-14 ezzel. Antal Anett érkezik a nyitózónába. Blokkolják ezt a kísérletet. Picit kivártam, hogy mit fújnak a játékvezetők, mert úgy éreztem, hogy hozzáért a labda a blokkhoz. Onnan lentről ez másképp látszódott. Antal Anett nyitásával próbálkoznak ismét a vendégek. Kriege Zsófi befejezi a játszmát. 25-15 ezzel. 10 ponttal megveri ellenfelét a Gödöllő. 2-0.
és reméljük, hogy következik a harmadik és egyben utolsó játszma, és ezzel biztossá válik, hogy a holnapi döntőben a mérkőzéshez képest, természetesen, hogy a vasárnapi döntőben a Gödöllő lesz az egyik pályára lépő csapat, és nem a Gödöllő nyakába akasztják a bronzérmet. Hamarosan jön a folytatás. Készen állnak a csapatok a folytatásra. Ezúttal a TF kezdheti a játszmát Erdő Zsófia révén. 2-0-ra vezet a Gödöllő, de a kritikus harmadik játszma következik. Nagyon fontos lenne, hogy ne adjuk át a terepet a TF együttesének, és akkor nem lehet baj, és ezzel a játékkal meg lehet nyerni a mérkőzést. Az első pont a miénk. Német Zsuzsi nyithat, aki sajnos elrontja, ismét a háló közepét találta el. Ulá Vivien, aki remekül játszik a mai napon, és sok pontot szerzett eddig már a vendégeknek. Szakmári Gréta pedig nekünk. 2-1. Így kell lesz, csajok. Széles Petra érkezik be a pályára, ugyanis Hakl Szilvi forog nyitó helyre, ezzel egy időben. Szakmári Gréta kezéről oldalra pattan a labda, pedig úgy tűnt egy pillanatig, hogy jó lesz ez a blokk. Fritz Ágnes szervál, 2-2-nél. Líkó Lilla fogadása pontos, a feladás viszont nagyon rossz. Csengeri Petra nem tudott belőle mit kihozni. Három kettő a vendégeknek. Kórusban az out. Csatakiáltás. Ez azt jelenti, hogy hosszú a szerva, és 3-3-nál újra egyenlő az állás. Csengeri következhet. Csengeri is elrontja. Igen, hát két játszmát nyert a Gödöllő, két játszmán keresztül megfeszítetten koncentráltak a lányok. Valamikor törvényszerűen jön a fáradtság, és az általában a harmadik szedben szokott szemmel láthatóan előjönni. Reméljük, hogy ezt nem tudják most kihasználni a vendégek, akik nagyon jól védekeznek. Antal Anett pedig jól támad.
Egy hosszú labdamenet ismét, reméljük, hogy Csengeri helyett Szakmári fejezi be, de rosszul. Szélesre üti ezt a labdát. 5-3. Most kellene figyelni jobban, lányok. Lakatos Enikő. Szerván Lékó Lilla fogja meg pontosan, Széles Petra. Na, valahogy így kell ezt csinálni. Nagyon szép akció végén, Gödöllői öröm a pályán. Szakmári Gréti érkezik, aki egy nyíregyházi játékos. Egyébként Nyíregyházán nevelkedett. És Ludwig Zsolttal már nagyon régóta dolgozik együtt. Tulajdonképpen együtt váltott a klubot. Így számára már abszolút nem ismeretlenek Ludwig módszerei, reakciói. Jól tudnak együtt dolgozni. Ez látszik a csapat eredményességén is. Antalanet fineszes megoldását TF pont követi. És mehet is nyitni a net. Egy pontos előnyben a vendége. Antal szervája megpattan a hálón. Németh Zsuzsi. Olá Vivien. És itt a mondat vége sajnos. Hozzáér a plafonhoz a labda. Két pontos előnybe kerülnek itt a játszma elején. Ami még nem lehet baj, hiszen hosszú még ez a szett, messze még a 25, de rá kell kapcsolnunk minden bizony, minden esetben. Ez a labda is lecsorog egy picit, mintha nehézkesebben mozognának ezekben a percekben a zöldmezesek. 8-5, vezet a TF, figyelnünk kell, Ludwig Zsolt. Ezt próbálja elmagyarázni a lányoknak, hogy nem szabad, hogy vérszemet kapjon ez a lelkes kis csapat, mert akkor nagy bajunk is lehet belőle. És hát ha nyernek egy játszmát, utána már nagyon belendülnek a játékba, belendülhetnek, és Hollosi László is mosolyog, egy picit kisimultak most a ráncai, és talán ez kihat és visszahat a csapatra, hiszen a lányok is picit mosolygósabbak. A közönség pedig, hát nem azt mondom, hogy döbbenten figyeli az eseményeket, de viszonylag visszafogott a szurkolás ezekben a pillanatokban. Antalanet 8-5-nél hibázik. Ezzel 2 pontra zárkózik a csapat. Érkezik Hakl Szilvi. Ez pedig azt jelenti, hogy Széles Petra szervál. Hát reméljük hasonlóképpen, mint ahogyan azt tette az előző játszma végén. Na, nem sikerül visszahozni. Most nem velünk volt a plafon. 9-6-ra vezet ezzel a TF. Tóth Gáborné nyitását Lékó fogja. Németh Zsuzsinál a labda. Lakatos Enikő védekezik, visszahozzák még a vendége. Szakmári, Kriegel. Kriegel Évi az ellentérfélben érintette a labdát. 10-6-ra vezet a TF. Németh Zsuzsi. Nem sikerül ez az ütésese. Kriegel Évi váratlanul ráfordul balkézzel. Nem véletlen teszi ez balkézzel, hiszen Kriegel Évi balkezes. Ezzel a kezével fogja most elvégezni a következő szervát is.
10-7-nél. Ezúttal jó a védekezésünk, csak nem jutunk el igazi támadásig. Talán most Németh Zsuzsa egy kis gubanc a vendégeknél, és egy jó blokk a végén. Csengerit mattolták. 11-7. 4 pont, ez most már azért tekintélyes a játszmának. Ebben a felében, ebben a harmadában, hiszen most már azért közeledünk a feléhez, így meg aztán pláne. 12-7, Ludwig Zsolt szerintem már gondolkodik az időkérésen. Olyannyira, hogy jól átgondolta, és kikéri a csapat első idejét. Egyelőre nyugodtan, higgadtan magyaráz. Nem tűnik úgy, mintha pánik lenne Gödöllői oldalon. Egy picit talán a fáradtság előjött. Csinálni kell tovább az elszántság. Ott van a lányok arcán. Ludwig int ki a csere sarokban valakinek, hogy készüljenek. Léko fogadása jó, Németh Zsuzsi ütése hasonlóan. ...12-8, Németh Zsuzsi következik, Molnár Németh Zsuzsanna. Elnézés, hogyha néha lemarad a teljes neve, de még azért meg kell szoknom. Molnár Németh Zsuzsanna tavaly ősszel ment férjhez és vette föl a férje nevét a sajátja mellé. 13-8. Németh Zsuzsanna is volt már kupa győztes, még a Vasassal, de annak már több mint 5 éve. Ő is régen játszik már itt Gödöllő. Csengeri. A pont a TFE. Nem ért hozzá senki, a hálóról pattant ki. 14-8. Merkoszki Tünde jön be a pályára és váltja Csengerit, aki egy picit elfáradt, úgy tűnik. Hakl Szilvi nem fárad. Remekül fejezi be ezt az akciót. ...14-9 ezzel. Nagyon kéne ez a játszma, nem szabadna, hogy kicsúszson a kezünkből, mert az komoly fejtörést okozhat a későbbiekben. Kriegel Éva nem tudta megfogni ezt az ütést. 15-9, komoly bajba kezd kerülni ebben a játszmában a gödöllői csapat. Kolada érkezik ismét szerválni. Kolada messziről indul. És remekül szervál. Jó csere volt ezúttal Hollósi László részéről. 16-9-nél következik a második technikai idő. Tulajdonosa a 303-as, tehát a karszalagot, az utolsó három számára.
szemekkel nézni, és még egy női sáv is kicsontolásra kerül. 245-es a zöld, 245-ös is nyert. Az elektronos ajándékoknak a mérkőzési végét, tehát az lenni a jegyzésszámára. 16-9-es vezetésnél folytatódhat a mérkőzés. Kolada Judit szervájával, ami a hálóban köt ki. 16-10. Ez a 6 pont, ez továbbra is soknak tűnik. Jaj, reméljük nem lesz itt komolyabb baj, mert Koszki Tünde érkezik. Tóth Gáborné ejtése, és ott már másodszor találnak rést a pajzson a vendégek a mai napon. Luther Eszter érkezik ismét, aki szerválni fog. Luther Lékó Kriegel széles. Luther, Tóth Gáborné, majd Olá Vivien. Ez volt a labda útja. Kötél Dóra, Lékó Lilla, két liberó játszik össze. Szakmári ütését ezúttal is hatástalanítják. Ismét Lékó munkában, majd ismét Szakmári. Antalane, na hol lesz vége ennek a labdamenetnek? Itt. 16-11. 17, bocsánat. Mert a technikai idő után már szerzett egy pontot a TF. Szakmári Gréta jó játékára nagyon nagy szükségünk lenne ezekben a pillanatokban, és ezúttal a szerváival tudna zavart okozni az ellenfélnél, ahogy Németh Zsuzsa ezzel a remek blokkal. 17-12. Ez az 5 pont azért már jobban hangzik, mint a 7, de még mindig lehetne dolgozni az ügyön. Hullósi László 17-12-nél időt kér, Ludwig Zsolt pedig próbálja elmagyarázni a csapatnak, hogy hogyan is kellene védekezni, vagy hogyan is kellene támadni. A nézőtéren pedig egy tombola sorsolás zajlik. A karszalagokat nézik a szurkolók, hogy ki lesz a győztes, ki nem, a helyi szervezők. Ilyen kis apró meglepetésekkel próbáltak a kilátogató szurkolók kedvében járni. A mi kedvünkbe igazán akkor járnának a gödöllői lányok, hogyha megnyernék ezt a játszmát. Antal Anett ütése után Merkoszki védekezik, majd széles Petra üti el hossza messzire, de útját állta a labdának egy TFS játékos, és a plafon ezáltal egy gödöllői pont, 17-13, alakul, felzárkozik a gödöllő. Olá Vivien érkezik hátulról, ellenállhatatlanul, Németh Zsuzsi és széles Petra kezéről csorgott le a labda. 18-13, elmozdul tehát három gödöllői pont után a TF. 18-nál tartanak már, 7 pontra az egyenlítéstől. Kriegel, Németh Zsuzsi, kötél remekül védekezik ezúttal. Antal pörget, Lékó is jól teszi a dolgát, ezúttal is remekül biztosít. Gréti, még mindig visszajönnek, Antal Anett. Egy újabb látványos labdamenet, Németh Zsuzsi. Olá Vivien, és beüti. Lékó Lilla szerintem azt hitte, hogy ez a labda széles lesz. De nem lett igaza. Ludwig Zsolt időt kér. Beljebb kell jönni, látni kell a labdát, valami ilyesmit
magyarázhat Ludwig Zsolt. Nyúljunk föl magasan, és pörgessük el hátra. Szinte mindegy, hogy mit csinálunk, csak csináljuk azt eredményesen. Ugyanis 6 pontos hátrány van a csapatunk, és föl kellene zárkózni. A nézőtéren Kriegel orsolja láthatót jobb oldalt, aki 2 éve még a gödöllői csapatot erősítette. Most pedig halljuk a gödöllői tábort. A vendégek is sokan vannak, ezúttal ők örülhetnek a lelátón, hiszen a 20. pontját szerzi az Aluprof TF Budapest csapata. Antalan egyszer vája. Kriegel széles, megoldja ezúttal Petra. Ezúttal is megoldja. 6 pont a különbség, de a TF-nek már csak 5 kell. Izgalmas lehet a vége, ha most Petra szervál 2-3 ászt. Ehhez persze eredményesen kell támadnunk most. Gréti Kötildóra érkezik oda remekül. Németh Zsuzsa. Antalanett outra üti. Kötél remekül mezőnyözött, de Antal elrontja. +15-nél széles másodszor szerválhat ebben az állásban. Ez a szervája is jó, Anett pörgethet hátulról. Merkoszki. Jól védekeznek, ismét Antal. Kriegel, Hakl. Hátul Antal, Erdőst, ezúttal visszanyomjuk, Hakl Szilvi. 20-16. Mindent bele csajok most, aztán a zavart lehet kelteni az ellenfél soraiban. 20-16. Hollosi László időt kér. Hollósi és Ludwig egyébként többször csaptak már össze itt, ebben a csarnokban. A fő különbség az volt, hogy Hollósi volt a gödöllő vezetőedzője, míg Ludwig Zsolt az NRK, a Nyíregyháza csapatát irányította. Játszottak itt közép-európai ligamérkőzést, bajnoki mérkőzést, kupamérkőzést egyaránt. Most Ludwig a gödöllői oldalon, Hollósi pedig a TF kispadján. Olá Vivien üti be ezt a labdát. 21-16. A TF-nél érkezik Kolada. Helyére Fritz Ágnes. 5 pontos előnyben a TF, és már csak 4 kell a győzelemhez, a részsikerhez. Szakmári egyes blokkal szemben. Szépen védekezik a TF, és jól pörgetik le. De visszakerül a labda, remek volt. Lékó Lilla. Hosszúnak tűnik, de bent van. Bent van. Ez bizony bent van. 22-16 ezzel, és Újházi Mónika hívja oda a csapat kapitányunkat, illetve a játék kapitányunkat, Szakmári Grétit, hiszen Széles Petra jelenleg nincs a pályán. Erre az időre Szakmári tölti be a játék kapitányi szerepkört. Rajta, mármint Csengerin keresztül kérte, tehát Szakmárin keresztül kérte a játékvezető Ludwig Zsoltot, hogy egy kicsit visszafogottabban reklamáljon, vagy inkább ne is tegye azt. 23-16. Egy picit megálltunk, lefagytunk, valahogy el kellene indulni.
Ha nem is most, akkor legalább a következő játszmában. Hiszen nagyon úgy tűnik, hogy ez a játszma szép lassan, de elúszik ezzel az auttal pláne. 24-16-nál 9 játszma labdához jut a TF csapata. Hát nem várt fordulat, hiszen az első két játszma alapján nem tűnt úgy, hogy a TF csapatait komoly erőt képviselni és feltámad. Krieger Évi szépen húzza le, ismét a bal kezével, ugye? Erről már beszéltünk korábban. Két blokkoló játékos között megtalálta az utat. 24-17. Ez nagyon soknak tűnik, de nézzük meg, mit kezdünk. A szituációval Antalanet, Krieger, előbb az Évi, aztán a Zsófi, a ponta milyen? 24-18. Ólá Vivien pörgeti el a vonalon, szélesen. 24-19. 5 pont. 5 pont, amíg az ellenfélnek csak egy kell, tehát nem hibázhat a csapat. Óriási a nyomás, a lelki teher ilyenkor a játékosokon. Ennek elviselésében a közönség sokat segíthet. Fritz Ágnes, visszablokkoljuk. Még átteszik. Hakl Szilvi, Krieger Évi, Krieger Zsófi. Valahogy átpiszkálták a vendégek. Merkóz kiejtése, leesik a túloldalon. 24-20. Micsoda föltámadás. Csak nehogy késő legyen. 24-17 után már a harmadik pontunk. A negyedik. 24-21. Három pontra zárkózunk fel. Mondanom sem kell, hogy milyen örömújongás lesz itt a csarnokban, hogyha megnyerjük ezt a játszmát ilyen hátrányból, de addig még nagyon sok van. Krieger Évi szervája jó. Olá Vivien a szélén. Léko Lilla, Krieger Zsófi, ezt onnan nem lehetett visszahozni. Megtettünk mindent. 25-21 arányban megnyeri a TF a harmadik játszmát, és ezzel 2-1-re szépít. Reméljük, hogy a folytatásban összekapják magukat a lányok. Nagyon fontos lesz a következő játszma eleje, hiszen a TF van feljövőben. A képernyőn pedig láthatják, hogy szintén az Aluprof TF lesz az ellenfele a csapatnak majd a bajnokságban. Ugyanis így hozta a sors. Krieger Éva kezdi meg a negyedik játszmát. Tehát a TF a harmadik lett az alapszakaszban a magyar bajnokságban, de mivel a Gödöllőt is berangsorolták az első helyen, így a négyes rajtszámot kapta a TF, és az elődöntőben az első a negyedikkel csap össze. 1-0-ra vezet a TF a negyedik játszmában, tehát nem kezdődik jól ez a játékrész, de Merkoszki remekül folytatja. Ezzel már 1-1. Krieger Zsófi végzi el a következő szervát. Kötél Dóra fogad. Antalanett, aki remek formában játszik a mai napon. Szakmári, Antal védekezik. Erdős készít elő hátra. Olá Vivien a hátsó sorból. Hakl Szilvi. Szakmári, lefújják az ütését, nem ért a blokkhoz, Szakmári hevesen reklamál. A játékvezető magához is szólítja Szakmári Grétát. 2-2-nél, az előbb rosszul mondtam tehát az eredményt, és ebben a pillanatban egy sárga lapot kap Szakmári Gréti, ezek szerint túlságosan is hevesen reklamált. Hát egy kicsit erősnek érzem ezt.
a sárga lapot, minden esetre ezzel ponthoz jut az Aluprof TF csapata, 3-2 az állás, tehát a negyedik játszmában, 2-1-es gödöllői vezetésnél. Hát nem kezdődik jól ez a játszma. És akkor finoman fogalmaztam, egy sárga lapot is kap a csapat, Szakmári felmegy és beüti ezúttal. A két edző is vitatkozik az oldalvonalon, de ez a labda benn volt Grétit. Picit felhúzta a játékvezető, meg is bosszulta. Hakle Szilvi. Erdős, Lakatos egy ejtés, visszanyúl Szakmári, remekül tette. Merkózki pörgeti el, középről Tóth Gáborné, nem tudjuk fogni az ütését. Ezzel már 4-3-ra vezet a TF. Lakatos Enikő lesz a következő, aki szerválni fog. Széles Petra ütése, out, és nem ért hozzá a blokk, ezúttal nem reklamálnak. A gödöllői játékosok tartanak már a Újházi Mónikától. Minden esetre újabb TF pont, ezzel már 5-3. Lakatos Enikő szerváját Lékó fogja remekül, egy jó ütés. De nem pont a vége. Merkózki követte el. Ezt az ejtés pedig Széles Petra remekül. Ezzel 5-4 az állás. Merkózki érkezik a következő szervához. Jó is a szervája. Helyt. Egy akció itt hátul, mármint a feladó mögött. Tóth Gáborné remekül fejezi be, 6-4 ezzel, és tartja a két pontos vezetést a TF együttese. Hát nem lenne jó, hogyha belelendülnének a játékba, ennél is jobban, hiszen már azért belerendültek szépen. A bajnokságban egyébként a TF-et meglepte az NRK csapata, akik az első negyed döntő mérkőzésen Budapesten legyőzték a fővárosiakat. Talán az év meglepetése volt ez. Krieger Évi, ez nem meglepetés. Elég gyakran választja ezt a fegyvert. Ezzel 6-5. Szóval a TF nevéhez fűződik talán a magyar bajnokság idei évének két meglepetése is. Szakmári Gréti következik. Egy újabb TF pont. Tóth Gáborné fogja a következő játszmát, a következő szervát elvégezni. Szakmári fogad. Krieger ütését még hátul menteni tudják. Lepattan. 7-6-ra felzárkózik a gödöllői csapat. Egy pontra került a technikai időtől a vendég együttes. Szóval ott tartottam, hogy a két legnagyobb meglepetés a TF csapatához fűződik. Ez volt az egyik, ez a számukra negatív. A pozitív. Várjuk ezt a labdát. Közben lent van. Bent van. Újabb TF pont. 8-6-ra vezet tehát a TF együttese. A másik, ami szintén nem pozitív, csak egy pillanatra át kell gondolnom itt a dolgokat. Szóval az Újpest csapata is megverte a
TF együttesét, szintén a Magyar Kupában, kötve ehhez a mai mérkőzéshez, ugyanis a Magyar Kupa első mérkőzésén drámai csatában a TF alul maradt Újpesten a jóval gyengébbnek vélt csapattal szemben. Ezt követően Budapesten rendezték a visszavágót, ahol a TF együttese 3-1 arányban győzött, és a Magyar Kupa lebonyolítási szabályzatának értelmében aranyjátszmára került sor. Ez azt jelenti, hogy amennyiben az egyik csapat megnyeri az egyik mérkőzést, a másik a másikat, függetlenül attól, hogy milyen arányban, egy aranyjátszmát kell lebonyolítani, és egy 15-ös szett dönt arról, hogy ki a továbbjutó fél. Ezt az aranyjátszmát a TF csarnokában az Aluprof TF nyerte, így kerülhettek a négyes döntőbe. A Gödöllőnek ennél sokkal simább volt az útja az elődöntőig, Szakmári Gréti szerez közben pontot. A nyolcad döntőben a Kaposvár együttesét búcsúztatta a gödöllői csapat két mérkőzésen. A negyed döntőben egy másodosztályú együttessel hozta össze a sors a csapatot, mégpedig a Közgázzal, és mivel az csapatok nem egy osztályba szerepelnek, így egy mérkőzés döntött a továbbjutás sorsáról. Az Budapesten a Közgáz otthonában játszotta ez a csapat, akik ebben a pillanatban egyenlítenek 8-8-nál. Szóval a Kinizsi utcában a Közgáz termében játszották azt a mérkőzést, ahol sima 3-0 arányú győzelmet szerzett a Teva GRC. Hát persze nem ilyen nyitások voltak azon a mérkőzésen. 9-8 továbbra is a Gödöllő fut az eredmény után, ebben a játszmában még nem vezettünk. Olá Vivien, szervája szintén hosszú. Egy picit fáradnak a csapatok, talán a koncentráción meglátszik ez. Krieger Zsófia érkezik a nyitáshoz. Krieger szervája jó, kötél fogja, Antalanet pörgethet, és jól is csinálja. Ismét a pálya közepe, a leggyengébb pont a gödöllői oldalon. Ezzel már a fővárosiaknak, akik mondanom sem kell, hatalmas bravúrt hajtanának végre azzal, hogyha bejutnának a döntőbe, és talán a bomba meglepetése lenne ez a Magyar Kupának, hogyha az Aluprof TF vívhatná a döntőt, pláne itt Gödöllőn. És nem beszélve arról, hogy ez egy óriási csalódást okozna, nem csak a gödöllői csapatnak és a vezetőknek, hanem a kilátogató lelkes szurkolóknak, akik a holnapi napon, illetve hát a mérkőzéshez képest másnap, azaz vasárnap nem láthatnának már gödöllői csapatot a pályán, hiszen ennek a találkozónak a vesztese bronzéremmel a nyakában térhet haza. Ez is egy újítás az idei bajnokságtól, az idei kupától, idén először. És egy tetszetős akcióval szerez újabb pontot a TF. Mégpedig Tóth Gáborné révén. 12-10, érkezik Luther Eszter Lakatos Enikő helyére. Luther szervája egy ász, micsoda csere volt, Hollósi László ezúttal remekül nyúlt a cserejátékoshoz. Ludwig Zsolt nem tétlenkedhet tovább, kikéri a csapatának járó 30 másodpercet 13-10-nél. Ez 3 pont tekintélyes, ám a játszmának ebben a szakaszában még ez jócskán ledolgozható. Az akarás látszik Lékó Lilla arcán, csak ne forduljon át ez görcsösségbe.
lazán kell játszani, meghálálni a bizalmat a szurkolóknak. Luther Esztel egy ász után folytathatja. Lékófogat széles, blokkolják. Krieger Zsófiat föl ezúttal Merkoszki Tündinek. Ott pedig Olá Vivien érkezik a hármas blokk jó gödöllői oldalon. A játékvezető egy szabálytalan érintést fúj le. Egy emelést, 13-11 ezzel az állás. Akatos Enikő pedig visszajön a pályára Luther Eszter helyére. A Gödöllőnél pedig kettős csere Luther Liza a pályán és Csengeri a pályán. Ők váltották Krieger Évát és Merkoszki Tündét. Luther Liza odasúgja Széles Petrának a következő akciót. Az előbb a testvére ászt szervált. Lizának ez nem sikerül, de a szervája jó. És egy hibára kényszerítik a TF-et. 13-12-re jön föl ezzel a csapat. Most talán a két új játékos lendületet hozhat a pályára, egy új szint. Reméljük, hogy ez kihasználva sikerül utolérni és megelőzni a vendégeket. Liza második szervája, Tóth Gáborné egy ejtés, és megint nincsen ki középen. Ez kezd kínos lenni most már. Továbbra is 14-12, azaz 2 pontos vendégvezetés. Utoljára 8-8-nál volt döntetlen a találkozó állása. Antal Anett szervájával Merkoszki, illetve Szakmári birkózik meg jól. És egy hátsó soros támadás. Egy picit kicsúszott. A TF éri el először a 15-öt. Nem mintha ez különösebben fontos lenne. És közben egy pályatörlés miatt kell várni a következő szervára. Antal Anett végezheti el. Csak alkarral tud feladni Liza. Nem is sikerül a megoldást megtalálni a Szakmárinak. És 16-12-nél a játszmában a legnagyobb különbség eddig. 4 pontra vezet. 4 ponttal vezet a TF csapata. És ez már a negyedik játszma. 2-0-ra vezetett ugye a Teva GRC, mondom ezt azok kedvéért, akik esetleg később kapcsolódtak be a közvetítésbe. Majd a harmadik játszmában egy kicsit felengedett a TF, teret engedve, illetve a Gödöllő teret engedve ezzel a TF-nek, akik éltek a lehetőséggel és megnyerték a játszmát, ezzel szépítettek 2-1-re. A negyedik játszmában fej-fej mellett mentek a csapatok tulajdonképpen 8-8-ig, azután 2 pontos előnyre tett szert a Fővárosi Társaság, majd 12-nél állva hagytak minket, és 13-12 után 16-12 most már az eredményjelzőn, és ez már 4 pontos különbség, ami a játszmának ebben a szakaszában már, ha egy csapat jól gazdálkodik az előnnyel, jelentősnek mondható, pláne egy ilyen blokk után. Egyre közelebb a kis bomba meglepetéshez a TF. Amennyiben döntő játszmára kényszerítenek bennünket, a Gödöllőt, egy óriási meglepetésről beszélhetünk. Széles ütése. Jó, ezzel javítunk egy picit a mérlegen. 17-13-ra módosul az állás. Szakmárinak kell szerválnia. Közben érkezik Molnár Németh Zsuzsanna. Krieger Zsófit váltja. Szakmári szervára jó.
Tóth Gáborné egy ejtés, ezúttal ott van Széles Petra. A pörgetést Tóth Gáborné fogja a túloldalon. Antalanett. Széles Petra. Hosszan. Jaj, de kár érte. Egy váratlan megoldás volt. 18-13, ezzel 5 pont a különbség. És a TF-nek már csak 7 kell, tehát kis hiány akkora a különbség, amennyire a TF a győzelemtől. De Németh Zsuzsa javít a statisztikánkon. 18-14. Egy kis szépség tapasz. Kellenének a pontok most, lányok, figyelnünk kell. Széles Petra szervál majd. Alkarral Erdős, és a labda leesik. Luther Liza egy lépéssel lemaradt erről a labdáról. 19-14, érkezik a TF a 20 pontos lélektani határhoz, és teheti ezt jelenleg 5 pontos előnyben. Erdős szerváját Lékó fogja. Lékó Lilla jól játszik a mai mérkőzésen. 19-15. Luther helyére érkezik vissza Merkowski, és Csengeli helyére Krieger Éva, és Krieger Éva végezheti el a következő szervát. 4 pontos előnyben a vendégek Hollosi László vezetésével. Olá Vivien szerez pontot a TF-nek, örül is a vezetőedző, aki egyébként a legszebb bajnoki eredményig juttatta el a Gödöllő csapatát. 2009-ben az ezüstéren került a gödöllői játékosok nyakába. Távozása után értük el a legszebb kupa eredményünket Deme Gábor vezetésével Debrecenben, szintén egy ezüstéren. Hollós egyébként a kupában a bronzig juttatta a csapatot. És most az már biztos, hogy ismét bronzérmet szerez. Minimum egy bronzérmet a TF csapatával. És hát hamarosan kiderül, hogy sikerül a nagy bravúr, a döntőbe jutás. Egyelőre a gödöllői lányok állnak az útjában. 20-16-nál szerválhat Molnár Németh Zsuzsanna. Teszi ezt rosszul. 21-16. Nagyon sokat rontunk, és a sokat hibázók közé tartozik Molnár Németh Zsuzsanna is. Elsősorban a szervára gondolok most. Fritz Ágnes. Hakl Szilvi támadását blokkolják. Lakatos Enikő ütését védi remekül Lékó Lilla. Lakatos készít elő Antalanett. Valaki a hálóban volt. A blokk. Kár érte. 22-16. Érik a Magyar Kupa meglepetése. Nagyon közel áll a TF csapata ahhoz, hogy döntőjátszmára készerítse a hazai esélyesnek vélt gödöllői társaságot. A csarnokban pedig a gödöllői szurkolók hangját lehet hallani ezekben a másodpercekben. Ludwig Zsolt pedig már a második idejét kérte ki. 22-16-nál nem várhatott tovább. 6 pont a különbség, és csupán 3 pontra az egyenlítéstől a TF együttese. Fritz Ágnes nyithat. Merkowski ütését blokkolják. 23-16. Hát nagy csodának kellene történnie most ahhoz,
hogy egy nagyobb összeget merjek tenni arra, hogy a gödöllői csapat megnyeri ezt a játszmát. Fritz Ágnes elrontja a szerváját, tehát nőttek az esélyeim. Hakl Szilvi javíthat ezen még jobban. Tóth Gáborné viszont nem engedi, hogy javítsunk rajta. 24-17. Hát összesen számolom, hogy hány játszma labdája, hány labdája van az egyenlítéshez a TF-nek. Meglepetés tehát a Magyar Kupa elődöntőjében. A TF együttese szorongatja a gödöllőt. Nem is kicsit. Széles Petra ejtése ezúttal jó. De még mindig nagyon messze a játszma vége a TF, illetve a gödöllő szempontjából. Legalábbis a pozitív kimenetel a gödöllő szempontjából. Ugyanis ahhoz most zsinórban kellene 6 pontot szereznünk, és ez csak az egyenlítésre lenne elég. Ebből a 6-ból egy megvan, 19-24. Az előző játszma vége is hasonlóan alakult. Kolosi László emlékszik arra, hogy hogyan tért véget az előző szett, úgyhogy kikéri az idejét, nem szeretné, hogy a gödöllő játékba lendüljön, már csak abból a szempontból sem, hogy az ötödik játszmában nehogy lélektani előnnyel induljanak a zöldmezesek. Mi persze azt szeretnénk, hogy a kilátogató szurkolók a végén gödöllői sikernek örülhessenek. 24-19 a Magyar Kupa elődöntőjének negyedik játszmájában, 2-1-es gödöllői vezetésnél. Merkoszki kezében a labda. Kötél, Erdős, Antalanett és Antalanett megcsinálja. Kiegyenlít a TF. Hatalmas bravúrt végrehajtva ezzel, és hát kedves nézőink, nem várt döntőjátszma következik. Az Aluprof TF 2-2 arányban áll a gödöllővel szemben, és ahogyan azt láthatták, március 10-én folytatódik a két csapat összecsapása a bajnoki döntőben. Újházi Mónika jelet ad, és következhet az orosz rulett, a mindent eldöntő ötödik játszva, 15 pontig az első pontot Olá Vivien szerzi. 1-0 ezzel a TF-nek. Hát nem is tudom, mi lenne, hogyha itt a TF csapata győzne. Egy biztos, egy jó darabig erről szólnának a híradások, és a röplabdás élet egy picit felbojdulna. Hozzáteszem jogosan, 2-0 Antalanett találatával. Lehet, hogy Ludwig Zsolt hamar kikéri az idejét mindjárt a játszma elején, és úgy tűnik, hogy a jóslatom bevált. 2-0. És fel is emeli a mester a hangját. Nem tudom, hogy mivel próbál a lányukra hatni. Talán a... Hát nem is tudom, mit lehet ilyenkor mondani. Döntő játszmára kényszerültünk. Egy nagyon lelkes csapattal szemben. És hát többen kétségbe vannak esve a lelátón a gödöllőiek közül. 2-0-ra vezetnek a vendégek. Olá Vivien szervál. Lékó fogja. Kiszerzi az első gödöllői pontot. Antalanett már szerzett a magának és csapatának, és érkezik Szakmári, és ő kezdi meg a pontok gyűjtését. 2-1 a döntőjátszmában. Ja Istenem, hát 2-0 után szerintem egyikünk sem fogadott volna arra, hogy itt döntőjátszmára kerül a sor, és ilyen izgalmakat kell átélnünk azért, hogy a Magyar Kupa döntőjébe bekerülhessen a házigazda. De hát a sors így hozta. Antal. És Antalanett nem fárad.
Szakmári sem, de a blokk remek ezúttal. 3-1 és óriási az öröm a TF oldalán. Kötél Dóra, aki sokáig szolgálta a Gödöllő együttesét. De a mesterrel együtt, Hollósival együtt távozott a BSE-hez, majd most a TF csapatához. Tóth Gáborné ütése hosszú. 3-2 ezzel. Ez lesz a végeredmény is, 3-2. A kérdés csupán az, hogy kinek a javára. Szakmári. Lakatos Enikő, megpattan a blokkról a labdája, és ismét a pálya közepe. 4-2. Hát itt már csak a szív diadalmaskodhat. Itt most már komolyabb taktikai utasításokat nem gondolom, hogy adhatnak az edzők, hiszen mindent tud egymásról a két csapat. 4 játszma alapján abszolút tudják, hogy mit fog a másik csinálni. Pláne ilyen kiélezett szituációban, hiszen ilyenkor a játékosok ahhoz nyúlnak, ami a legjobban megy, és nálunk most ez megy a legjobban. 4-3 széles szerez ponton, és jó lenne egy jó kis felugrásos szerva, amolyan férfiasan. Széles Petra. Megbirkóznak a szervájával, Lakatos Enikő ütése nem jó, támadhatunk vissza, Hakl Szilvi. Levédekezi a TF, Antalanet jön a Mumus, ezúttal jó a blokk. 4-4-nél egyenlít a csapat. Ez nagyon fontos, hogy Antalanettet megtartsuk, nem egy magas játékosról van szó, sőt, az alacsonyabbak közé tartozik, ám ennek ellenére nagyon eredményes és technikás. És gyakran okoz fejtörést a blokknak és a védekező játékosoknak. Ezúttal Németh Zsuzsa higgadtan teszi vissza azt a labdát. 5-4, átveszi a vezetést a Gödöllő. Egy gyors pályatörlés. Dajka Dalma, a gödöllői serdülőcsapat tagja végezte el. Hollósi pedig időt kér és egy picit ráncolja a homlokát. Teheti ezt joggal. Talán most a Gödöllő van egy picit feljövőben, lélektani előnyben, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy a statisztika mellettünk szól, hiszen a nagy számok törvénye alapján és az eddig lejátszott rengeteg női mérkőzés statisztikája alapján a trend azt mutatja, hogy az a csapat, amelyik vezet 2-0-ra, majd utána esetleg az ellenfél egyenlít 2-2-re, az nyeri meg a találkozót, aki először vezetett 2-0-ra. Hogy ez miért van így, ennek számos lélektani és egyéb oka is lehet. Minden esetre reméljük, hogy most a statisztikát erősítjük majd ezzel a mérkőzéssel. Erdős teszi vissza váratlanul. Németh Zsuzsa próbálkozhat. Erdős Antalnak kell a blokk. A blokk ezúttal nem jó, de abból a szempontból hasznos volt, hogy nem engedte Antalanettet ahhoz, hogy a pályára üssön, kénytelen volt szélesen elütni a labdát, ezzel kockáztatva az autót, ami ezúttal minket segít, és minket juttat ponthoz. 6-4, 2 pont a különbség a két csapat között. Széles Petra kezében a labda. A szerva jó, a feladás viszont nem. Emiatt persze mi nem bánkódunk. Németh Zsuzsa ütését viszont blokkolják. Na ez annyira nem esett jól. Erdős és Tóth Gáborné volt a túloldalon Molnár Németh Zsuzsannával szemben. 6-5 ezzel. Nem hagyja magát a TF. Hát miért is hagyná magát? Kriegel dobja le. Remekül. Pedig erre azért lehet számítani, a TF-esek mégis elaludtak egy picit. 7-5.
Krieger Éva szerválhat. Egy pontra a térfél cserétől a Gödöllő. Olá Vivien, ezúttal blokkolunk. Ez viszont így szabálytalan. Ludwig Zsolt reklamál is. Kötél Dóra, ugyanis egy pillanat és el fogom magyarázni önöknek ezt a szabályt. Nézzük, hogy Hollósi és Ludwig mire megy Edvárssal. Ludwig Zsolt jogosan reklamál, meg kell, hogy mondjam. Persze, Hollósi ezt nem hagyja annyiban. Hollósi viszont a pályán. Hollósi átfutott Újházi Mónikához, és ott neki semmi keresni valója. Úgy gondolom, hogy Mónika ezt, mármint Újházi Mónika, nem fogja ezt szó nélkül tűrni. Hollósi László elismeri, hogy hibázott. A két csapat a pályán. Újházi Mónika pedig a második játékvezetővel, Mocsik Lajossal próbálja felvenni a kapcsolatot, de nem sikerült oda hívni a magához. Szóval csak, hogy önök is értsék, amennyiben a libero játékos, ugye a más színben játszó játékos a támadó vonalon belül kosár érintéssel adja föl a labdát, azt nem lehet a háló szint szalag fölött megütni, meg bármilyen módon áttenni az ellentérfélre. Mivel Kötél Dóra a hármason belülről játszotta be a labdát, és a feladó Erdős Zsófi ezt a háló fölött átnyomta, ezzel szabálytalanságot követett el. Ludwig Zsolt ezt remekül vette észre, és ebben a pillanatban egy sárga lapot kap Hollósi László, amivel pluszpontot szerez a Gödöllő együttesének. 9-5-re módosul az állás. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy ez a lehető legjobbkor történt. A sárgalapok arányában is döntetlen az állás. Szakmári Gréta kapott egyet még a negyedik játszmában 2-2-nél. Az annyira nem befolyásolta a mérkőzést, de ez komolyan rányomhatja a bélyegét, hiszen 3 pont helyett 4 a Gödöllő előnye így már, és ez a játszma csak 15 pontig tart. Molnár Németh Zsuzsanna ütése is jó, és most már ön felett az öröm. 10-5-re vezet a Gödöllő az 5. játszmában. Nagyon közel kerültünk a győzelemhez, de nincs még vége. Hollósi László kér időt, kénytelen meglépnie ezt, hiszen 5 pontos hátrányban a csapata, és 5 pontra a mérkőzés megnyerésétől a Gödöllő. Úgy látom Hollósi arcán, hogy egy picit beletörődött ebbe, vagy az is lehet, hogy bánja azt, hogy a sárgalapig feszítette a húrt Újházi Mónikánál. Bár nem kizárt, hogy azért sétált át a pályán, hogy esetleg egy piros lapot erőszakoljon ki a játékvezetőből, ami egyébként a szabály furcsasága miatt nem jár büntető ponttal, csupán egy kiállítás von maga után arra a játszmára. Ez a labda viszont kicsúszik, hát ha centiméterekkel is, de úgy tűnik, hogy out volt. Szóval a piros lap esetében büntető pont nem jár, a játékosnak vagy edzőnek el kell foglalni a helyét a kispadok mögött, a büntető zónában elhelyezett széken, és abban a játszmában már nem töltheti be az edzői funkciót, vagy nem játszhat. Krieger Éva nem tudja megtartani, visszakerül a labda. Ez is gyanús szituáció volt, a blokk viszont jó. Csengeri Petra örül. Na így kellene valahogy örülni, és reméljük, hogy így tud játszani majd a csapat. A döntőben is 11-5. 4 pontra a Gödöllő a játszma és a mérkőzés megnyerésétől és a Magyar Kupa döntőjébe való bejutástól. Molnár Németh Zsuzsanna. A labdája átcsorog, de Antal Anett, Ludwig Zsolt önfelett öröme. Nem volt lent a labda, hiába örült Ludwig. A TFA a pont. Micsoda drámai fordulat egy labda meneten belül. Hát mit tartogat még ez a mérkőzés számunkra? Erdős Zsófi. Egy kézzel kell föladnia.
Krieger Évinek, Molnár Németh Zsuzsi átteszi, Erdő Zsófi, Olá Vivien, ő pedig beüti. Ajjaj, nincs még vége. Nincs még vége. Ludwig Zsolt kér időt, 11 pontja van a Gödöllőnek, és 4 pontra kerültünk a mérkőzés megnyeréséhez képest. 4 pontos közelségbe, vagy 4 pontos távlatba, ezt most nehéz megmondani. 11-8, 3 pont a különbség a két csapat között, és 4 pont kell a győzelemhez, a harmadik játszma megszerzéséhez. A számok bűvöletében most már nézzük a mérkőzés folytatását. Ludwig Zsolt háttal a képernyőnek. Hakl Szilvi ejt ezúttal középre, nem sikerül. Antal Anettet blokkoljuk ezúttal. Micsoda mentés kötél részéről. Olá Vivien átteszi. Krieger Évi megtartja. Egy kiszúrt labda oda hátra, ezt megfogja Antal Anett. Olá Vivien, ez pedig szépen védi. Lékó Lilla, még mindig nincs vége a labdamenetnek. Antal, Krieger, Szakmári fejezhetné be, de nem tudja. Csengeri viszont befejezi. 12-8. Könnyű dolga volt Csengerinek, ehhez persze kellettek a korábbi remek védekezések a csapat részéről. És az eddigi leghosszabb labdamenet az ötödik játszmában Gödöllői ponttal zárul. 12-8, Hakl Szilvi szerválhat. Out! Hakl Szilvia egyébként tavaly még Hollósi László játékosa volt a BSE-nél. Ezúttal a mestere kezére játszott egy picit ezzel a rontással. 12-9. Kolada Judit érkezik szerválni 12-9-nél. 3 pont kell a meccshez, és 3 pont a különbség a két csapat között. Krieger Éva teszi föl, Csengeri beüti, a blokkról kipattad a labdája. 13-9, 2 pont választja el a csapatot a kupa döntőtől. Ludwig Zsolt feszült. Két remek Csengeri megoldás után Petra szerválhat. Jó a szervája. Széles Petra viszont korán nyúlt ehhez a labdához. Meg kellett volna várni a támadó érintést. Csak a támadó érintés után lehet a hálón átnyúlva blokkolni a labdát. Petra ezt egy picit egy leheletnyivel korábban tette meg. 13-10 ezzel. A fogadás jó, Széles Petra beüti! És önfelett az öröm a lányoknál. 14-10. Négy játszmalabda, négy labda a kupa döntőhöz, hogy a tavalyi döntőbe jutást felettessük, hiszen akkor a Vasas legyőzött minket. Két év után újra a döntőbe kerülhet a Gödöllő ebben a pillanatban, ezzel a blokkal. Magyar kupa döntőt játszik a Teva Gödöllői Röplabda Klub. Ludwig Zsolt, óriási feszültség jött most belőle ki, és együtt táncol a csapat a térfél közepén, és tapsolnak a szurkolók természetesen. 3-2 arányban, hát egy izzasztó mérkőzésen, talán ez a legjobb szó erre a találkozóra. A kupa döntőjében a Teva Gödöllői Röplabda Klub. Minden elismerés viszont az Aluprof TF együttesének, akik életben tartották a reményeket az utolsó pillanatig. Erdő Zsófi és Szakmária két
Nyíregyházi ölelkezik össze, és itt vannak a lányok, a mai nap hősei, akik, hát ha mással nem, a szívükkel megmutatták, hogy igenis ott a helyük a döntőben, és legyőzték az Aluprof TF csapatát 3-2-re, és döntőt játszhatnak. A közvetítésünk végén pedig elárulnám önöknek a további eredményeket, hiszen az adásunk pillanatában már lezajlott a Magyar Kupa döntője is. A Gödöllő bejutott ugyan a döntőbe, de ott a Vasas csapatával szemben sajnos egy sima mérkőzésen alul maradt 3-0 arányban. A döntő napján nem tudta megszorongatni ellenfelét a gödöllői társaság. Talán egy picit görcsösek voltak a lányok, és az esélyesség terhe az túl nagy súlyt helyezett a vállukra, ezzel nem tudtak megbirkózni. A férfi döntőt a Fino Kaposvár nyerte egy újabb emlékezetes mérkőzésen. 3-2-re legyőzték a kecskeméti csapatot. A bajnokságban vigasztalódhat a gödöllői társaság. A március 10-én az Aluprof TF Budapest csapatával folytatódik a magyar bajnokság az elődöntők küzdelmeivel. Itt Gödöllőn az a párharc 3 győztes meccsig tart. Annak a győztese a Békés Csaba Vasas találkozók győztesével, párharc győztesével vívhatja majd a bajnoki döntőt. Reméljük, hogy a gödöllői csapat kerül be a döntőbe, és ott nem elégszik meg az ezüstéremmel. Közvetítésünk végén köszönöm a figyelmüket, Szabados Istvánt hallották.